Itt van a Balázs, és megcsinálja a sós vizet. Van az a cségós játék, ez a pörgetős, és abban most egy kicsit elcseszem. Mert úgy értjük, hogy aki 3-at kipörget, mi mondunk egy izét, és akkor aki 3-at kipörget, az... Aki 3-szor Csinál ugyanazt a egy skint. kihívást. Aki 3 skint kinyit abból ugyanabból. Hozni kell még vizet, mert elfogyott. Ja. És én most 3-at kipörgettem, CZ-ből. és sós víz. Nem tudom mi az. Fú, de ennek olyan rohadt büdös. Fú, Ti is szagoljátok meg. Szar, ugye? fú, júj. Ne sokat. De ez ömlik. Baszki! Meg most... Nézzétek meg, várjál, felkapcsolom a villany. Baszki. Azt úgy észrevettétek, hogy egy kicsit... Sós. Most meg kell... Nem kell az egészet, nem vagyok ilyen Nem, köcsög. kóstold meg. Nem. Na, az nagyon durva. Hogy csináljuk azt, hogy még 2 korty. 2 nagy korty. Jó. Kabelia. Miért? Ó, ne szabad! Megittam. Nézzétek meg, ha nem hiszitek el. Kifogyott. Na, ez a sós víz videó. Na, lesz még Majd még több csinálunk kihívás. róla, de Lesz még sajnos kihívás. ezen van rajta az a játék, úgyhogy Igen, lesz kihívás majd. lesz még csak... Amikor lesz rendes kameránk, meg felvevünk, akkor lesz már. Na hát az van, hogy itt van a só, itt van, ezt még Liam nyugodtan meg tudja csinálni. Itt van, ez elég nagy termetes egy citrom. Ott van citromlé, hogy azt fogjuk meginni. Itt van később egy szajálás, és itt van egy vörös hagyma. Nem, mi a? Lila hagyma. Lila hagyma, amit ketté vágunk, és azt kell majd megenni, aki elcseszi. Na jó van, majd még lesz ilyen videó, csak az a baj, hogy ezen van rajta a játék, úgyhogy sziasztok! Sziasztok!